1956 szellemiségét, hősiességét, a 13 nap dicső emlékét idézték vissza a művészet eszközeivel október 17-én az Eurotrade galériában. A megyében élt és alkotott Görgényi István 1956-os témájú alkotásaiból nyílt kiállítás. A Tatabányán bányászként dolgozó, majd grafikusként és rajztanárként is tevékenykedő festő a városról készített akvarelleket, a bányáról, a bányászokról tus- és szénrajzokat. Amikor Rigó Erik vállalkozó birtokába került a teljes Görgényi hagyaték, kiderült, a festő számos művet készített 56-os emlékei alapján a forradalom leverése és 1973 között. Mindez titokban, hiszen rá és családjára súlyos retorziók vártak volna a fényderül munkásságára. Amint a képek elkészültek, a ház pincéjébe rejtette azokat. Földig hajolnak a sötét kalapok. Novemberben géppuskák szóltak. Tankok tapostak, a föld remegett. Novemberben gyilkoltak, öltek. Az alkotásokat Rigó Erik, a hagyaték tulajdonosa méltatta. A kiállítást Cunyiné dr. Bertalan Judit országgyűlési képviselő nyitotta meg. Ezek a képek és az a tanúbizonyság, amelyet Görgényi István a képek által a forradalomnak emléket állítva a hazaszeretetből példát adott. Ez a tanúbizonyság, ez a megtorlás és a csendes terror, mondjuk így, időszakában mert megszületni. Akkor, amikor sorra épültek a kommunizmus építő szlogenjei alatt a városok, amikor sorba a jólét és a kommunista ideológia árnyékában a majd a gulyás kommunizmusba átvezető, majdnem hogy nosztalgiát és manapság a retro korszakot idéző korszakában tagadták és leplezték. És 1973-ról beszélek, azokban az években börtönben ültek, még azokban az években kitaszítottak voltak, mert nem hódoltak be egy zsarnok eszmének. A rendezvényen megjelent Pitner Mária, 56-os szabadságharcos, a forradalom élőhőse, aki a kezdetektől részt vett az 56-os eseményekben. Pitner Mária 8 hónapig volt síralomházban, és csak 1970-ben szabadult. Visszaemlékezésében felidézte az átélt kegyetlenségeket, borzalmakat, valamint megemlékezett 56-os társairól is. A kiállítás megnyitó alkalmával elmondta, borzasztó dolog, amikor az embernek bűntudata van, hogy életben maradt, pedig nem tett semmit azért, hogy életben maradjon. A rendezvényen Kucman Ágnes és Gál László közreműködött. 1956 óra volt, ami elmúlt, nép, amely elvolt, hol volt, hol nem volt, sejmű. Elfelejtetted a tettet, mikor a semmiből a sok ember valamit teremtett. Sokáig nem is lehetett hallani, hogy mi volt ez a valami. Hogy valami volt,